Ez azért szükségszerű, hogy a Légügyi hatóság. a légügyi hatóság az megbizonyosodjon arról, hogy a repülőgép az alkalmas-e arra, hogy részt vegyen A légiforgalomban. Igen. Igen, és azért is nagyon fontos ez a mai nap, mert ma lesz az első közös repülésünk, egyelőre még utasok nélkül, de Igen. hát engedd meg, hogy ennek alkalmából átnyújtsak neked egy csekészséget, hogy még sokáig emlékezzünk erre a mai napra. Kösz. Szívesen. Én nem hoztam neked semmit. Nem baj, nem baj. Mi van? Semmi. Kértél volna belőle? Ja nem, dehogy, csak azt hittem, hogy elrakod emlékbe, de nem gond. De hát ez marcipán, nem? De. Kértél volna belőle? Nem, mondom, dehogy is, hát én nem is ehetek ilyesmit. Mert? Mert cukros vagyok, tudod. De figyelj, majd én is veszek neked valamit, csak majd utólag.